A telefonnál pedig Tamás Gáspár Miklós, filozófus, szervusz. Halló, halló, halló. Ma jó napunk van a telefonokkal, mindjárt visszahívjuk őt. Arról beszélnék vele, hogy az utóbbi napokban nagy vihart keltett a hvg.hu-n, a HVG portáján egy cikke, amiben arról gondolkozott és értekezett, hogy kell-e, szabad-e, jó-e, hogyha magyar diákoknak Petőfit, Aranyt, régi irodalmat, régi gondolkodókat tanítanak, vagy az oktatási reform valami olyasmi kellene, hogy legyen, és ezt a leghaladóbb szelleműek is így gondolják, hogy nem kell ezekkel a régi szövegekkel megterhelni a gyerekek fejét, mert akkor megriadnak tőle, elijesztjük őket ezzel, és valami más módon kell őket például olvasásra szoktatni. Tamás Gáspár Miklós pedig úgy gondolja, hogy azért ne hagyjuk ott a, mondjuk a magyar irodalom vagy a magyar gondolkodás nagyjait az ismeretlenségben, és ne próbálkozzunk meg azzal, hogy ebből valamit megtanuljanak a gyerekek. Itt van most már TGM, vagy nincsen? Nem találjuk. Na jó, hát akkor majd talán egy hallgatót találunk addig, amíg előkerítjük őt. De a lényeg az, hogy erre elég nagy vita alakult ki a HVG honlapján. Többek között egy nyelvész professzor vitatkozott bizonyos kijelentéseivel, aztán egy egyetemi hallgató, aztán az ismert HVG-s publicista Révész Sándor, és nagyon sok szempontból próbálták bírálni azt, hogy, és sőt Maradinak nevezni azt a gondolkodást, hogy akár Vörös Martit, akár Petőfit, akár Vörös Sándort, akár másokat meg kellene tanítani, és a magyar kultúrát meg kell ismertetni a magyar gyerekekkel, mert különben nem maradunk magyarok. Érdekes módon ezt valamilyen szempontból ők hárman is bírálták, vagy nem találták elég erősnek, de most már itt van TGM, ugye? Hallom, igen. Igen, szervusz. Szóval engem meglepett ennek a vitának a vehemenciája, hiszen te nem az oktatási reform ellen foglaltál állást, nem azt egyáltalán nem beszéltem az iskoláról. Igen, hát mondjuk a kiinduló pontod volt. Az emberek furcsán olvasnak. Igen. De azt mondtad, hogy hát a magyar kultúrát valahogy meg kell tanítani, valahogy életben kell tartani. Nem mert mondtam, meg kell tanítani valakinek. Életben kell tartani. Például nekünk szülőknek. Igen, valahogyan életben kell tartani, mert ha elfelejtjük, ha nem adjuk tovább, akkor nem leszünk. Körülbelül ez volt a gondolatmeneted, és furcsa volt nekem, hogy ennyire neked ugranak több oldalról. Biztos lehet egy-két mondatban, vagy találni, kifogásolni valót, vagy bírálni valót, de az egész üzenet szerintem annyira érdemi volt, és támadhatatlan, hogy persze Petőfi nélkül, és sokan mások nélkül nem vagyunk magyarok, nem találjuk magunkat, nem tudjuk, hogy mire kellene büszkének lennünk, és nem tudjuk meghatározni semmi. Én sem nem is beszélek a büszkeségről, más irodalmak is vannak olyan jók, mint a miénk, ez nem sport. Csak azokat még kevésbé ismerjük. És, de hát, szóval egyszerűen arról van szó, amit az egyik válaszomban, két választ is írtam, próbálván megértetni az olvasókkal, hogy mit mondtam, de hát ez teljesen reménytelen, hogy itt vannak pótlólagos okok. Ugye idéztem Korolenkót, aki azt írta annak idején, hogy az én hazám az orosz irodalom, és nem az orosz birodalom. És ugye egy olyan országban, mint a miénk, amely megszállott ország volt modern történetének nagy részében, és amikor önálló volt többé-kevésbé, akkor is meglehetősen diktatúrás jellegű államai voltak. Ki az ördög szereti a magyar államot, ki tud azonosulni a nemzeti történelem, ez lehetetlen. Az egyetlen, ami osztatlanul a miénk, az a kultúránk, és a hagyományunk, ami olyan, amilyen, de a miénk, vannak benne nagyszerű dolgok, és hát ezt felhoztam példának néhány nevet, erre fölháborodott egy kedves diákom egyébként, hogy miért akarom pont ezeket a szerzőket lenyomni az emberek torkához, ezt csak példáként hoztam föl őket, de mindegy is, én rendkívül aggasztónak tartom
azt, hogy milyen elképesztő mértékben háttérbe szorul a szöveghagyomány, és milyen elképesztően romlik az irodalmi nyelv. Nem úgy értem, hogy az írók nyelv, hanem az irodalmi nyelv, amit valamennyien használunk. Jelentős portálok és újságok címében van a sűrűs helyesírási hibák, és nyelvtani hibák. Úgyhogy rosszul állunk. De említettél itt a cikkedben például zeneszerzőket is, Bartókot, Kurtágot, Jeneit, hiszen ők is hozzátartoznak a magyar kultúrához. Lehet azt mondani, hogy a modern, lehet azt mondani, hogy a modern zenét a magyar társadalom elenyésző kisebbsége képes egyáltalán felfogni, élvezni. De nem arról beszéltem, hogy mi van, én is tudom, Révész Sándor felsorolta, hogy milyen kevesen élvezték a magas kultúrát a Horthy korszakban is most. Persze kihagyta természetesen a 1945 és 1989 közötti korszakot, amikor hatalmas mértékben terjedt a magas kultúra egy időre. De akkor is nélkülük nem lehet fenntartani ezt a kultúrát, mert Bartókot lehet, hogy kevesen élvezik, de mégis beszivárog akár populáris zenébe is, megvan a hatás a millió helyen. Esetleges példák. Nyilván olyanokat soroltam fel, akikért valamiért fontosnak érzek én, de hát azért mindenki megértheti, hogyha példáim esetlegesek, vagy esetleg olyanokat is felsorolok, akiknek a népi tiszteletük nem olyan nagy. Ez mellékes kérdés. A kérdés az, hogy valóban miért kellene a magas kultúrát egy puszta archeológiai leletként kezelni, és miért nem kellene próbálkozni a magas kultúrának, és természetesen nem csak a magyar, hanem általában a magas kultúrának a kiterjesztésével és elterjesztésével. De éppen az volna a művészet, hogy ezt jól csinálják. Hogy hogyan, iskolákban, vagy máshol? Nincsenek, ezzel senki nem törődik, senki nem foglalkozik vele, mert ellenérzés, mint ezek a cikkek is mutatják, ellenérzés van ezzel kapcsolatban. Úgyhogy én azt hiszem, hogy veszett fejsze nyele. Lehetséges, hogy nekem igazam van, ahogy is lehet, hogy nincs igazam, de föltéve egy pillanatra csak a hipotézis kedvéért, hogy igazam van, úgy látszik, hogy ez egy vesztes játszma. Most, hogy itt ezt a keserű mondatot mondtad, arra kérnélek, hogy sőt, azt mondanám, inkább tedd le a kagylót, mert ez most egy viszonylag hosszabb híradás lesz, de ha van még néhány perced ránk, akkor utána visszahívünk, hogy folytassuk, jó. Mert ez a vesztes játszma, ez egyrészt nagyon keserűen hangzik, és reménytelenül, másrészt, ha vesztes, akkor is játszanunk kell tovább, úgyhogy erről beszélnék veled még néhány percig. Jó, köszönöm szépen. Üdvelem a rossz telefon, bocsánat. Éppen, mi pedig folytatjuk akkor Tamás Gáspár Miklóssal, ugye itt vagy, bár hallom, hogy... Igen, itt vagyok. Szakadozik a telefonod, de reméljük... Igen, rossz a telefonom, sajnos, igen, eléggé. Addig is összeragasztjuk erre a pár percre legalábbis. Szóval, hogyan lehetne a magyar kultúrát életben tartani, milyen módszerekkel, oktatásban, közéletben, beszélgetésben, új eszközökkel, módszerekkel, mert a magyar kultúra nélkül nyilván nem vagyunk, vagy előbb-utóbb feloldódunk valamiben, ami nem feltétlenül a miénk, és nagyon sok mindent érdemes megtartani. Miután említetted Kurtág Györgyöt is, csak egy példa arra, hogy ma este a Milánói Szkálában, vagyis a világ leghíresebb operaházában mutatják be a 92 éves zeneszerző új operáját, és ez egy fantasztikus dolog, valószínűleg Magyarországon nagyon kevesen tudnak róla, még kevesebben fogják meghallgatni, pláne megnézni, de hogy ezeknek élniük kell, és tovább kell őket adni szóban, zenében, rádióban, lemezen, valahogyan, ez biztos, hogy egy elsőrendű feladat, csak lehet, hogy a hagyományos eszközök nem elegendőek arra, hogy ezeket megmutassák az embereknek, még az érdeklődőknek sem. Hát azért a hagyományos eszközöket főleg használni kellene, ugyanis, hogyha körülnéz bárki a könyvesboltokban, láthatja azt, hogy Jókait és Mikszátot nem lehet kapni. Ilyen bármelyik nemzeti kultúrában elképzelhetetlen. Voltak rá kísérletek, hogy ezeket az alapműveket olcsón, valamiféle újabb olcsó könyvtári sorozatokban adja. De még azóta is voltak, az elmúlt egy másfél évtizedben is voltak rá kísérletek. Nem nagyon.
Ezt nem lehet kísérlet formájában, ezt az egész világon mindent az államok támogatják. Azt gondolja valaki, hogy a Gallimard Pléiád sorozatát azt a saját pénzéből adja ki a Gallimard. Csodát, azt a francia állam támogatja, mint ahogy a német állam is támogatja a legnagyobb kiadóknak ezt a fajta munkáját, mint ahogy ugye a német és az osztrák közszolgálati rádió minden este magas kulturális műsort sugároz, hosszú felolvasások, hangi játékok. Hát mondhatom azt is, hogy nekem egy eszémet 2x45 percben felolvasták a zágrábi rádióban, tehát valakit azért meghallgatták. Tehát szövegek. Mikor olvasták föl egy 45 perces eszédet bármelyik magyar rádióban? Igen. És egyszerűen nyilván, hogy ez nem sokaknak szól, de hát legalább az ilyesmi iránt érdeklődőknek könnyedén ki kéne elégíteni az érdeklődését. Milyen lesz az a Magyarország, ahol az emberek nem olvasták az Aranyembert, nem olvasták a Rab Rábit, meg nem olvasták a Fekete Várost, meg nem olvasták a mit tudom én micsodákat, és az Illés Szekerént, és a Nagyon Fájt, és a Sarjú Rendeket, és a Tékozló Országot, és így tovább. De ha egyszer az a jogos ellenvetés tanároktól, tudósoktól, meg maguktól, például az Új Nemzedék, akár érdeklődőbb képviselőitől is, hogy de hát ez unalmas, ez nem érdekes, ez annyira távol áll a mai világtól, hogy legfőjebb például egy-két diákot érint meg, a többiek unottan ott hagyják, nem akarnak vele foglalkozni, valami más módon kell hozzájuk eljutni, hogy egyszer csak megértsék, hogy Jókai is érdekes lehet, meg Petőfi is. Én ezt nem hiszem, mert árusítani kéne a könyvesboltokban. És mindenek előtt, és hát én azért kapcsolatban vagyok diákokkal, ugye, tanítom őket. Olyan elképesztően nehéz, hatalmas szövegeket olvasnak el, mint a pincs. Tehát nem hiszem, hogy ilyen rettenetes nagy akadályok lennének, és hogyha vannak, mert kétségül vannak, mert a konkurencia óriási, mert árad az interneten és a televízióban a commerce szemét, amely nagyon könnyen fogyasztható, és amely pihentető és szórakoztató. Bár nem tudom, miért volna szórakoztatóbb, mint Jókai és Mikszát, akik a nagy közönségnek írtak, és végtelenül szórakoztatók szerintem. Úgyhogy... Hát neked igen, de akkor egy TGM nevű influencer indítson YouTube csatornát, és Mikszátot, meg másokat adjon elő, vagy tegyen érdekessé. Hát lehet, hogy olyan módon tudnád érdekessé tenni, hogy mások nézik, nem. Azok nem fognak olvasni, és legalábbis nem emiatt. Én nem tudom pontosan, hogy mit kéne tenni, csak megállapítom, hogy miközben az álkultúra, az ezotéria, a szektásság, a legkülönfélebb idióta, új szekták, az eredetmondák, hamis délibábos eredetmondák és honfoglalás történetek, és mindenféle intellektuális szemét elképesztő mértékben terjedem, ez olvasni kell egyébként, és olvasnak is. Hát csak nem a kultúrát olvassák. Egy ország, amely bajban van minden szempontból, a kétségkívül a szöveg és a magas kultúra mindenütt egy nehéz időszakot él át. Természetesen volt már ilyen, ugye, a középkor elején, amikor ugye szétmentek a római birodalmak, mind a kettő, és írástudatlan királyok voltak, és csak egy-egy kis kolostorban éltett valaki ahhoz, hogy elolvasson egy komplikáltabb szöveget. Ilyen volt már, és lehet, hogy mi is átmegyünk egy ilyen szörnyűséges kulturális válságon, dekadencián, ami után következik egy föltámadás majd az ikonokáink idejében, ez lehetséges. De az, hogy ez egy tragédia, és hogy ezt a kultúrát az égvilágon semmi nem tartja össze, nincsenek közös referenciák, amelyek ahhoz is szükségesek egyébként, hogy egy politikai közösség egymással tudjon beszélgetni, közös referenciái legyenek, és közös emlékei. Hát ezt kiengedjük a kezünkből, akkor rettenetesen pórul fogunk járni, mert már pórul is jártunk,
És bekövetkezik az új középkor. Hogy milyen szépségek, Jó, csak idéztem a legegyszerűbb dolgot ebben a válaszcikkemben, hogy a Petőfinek a Négyökrös Szekér című versét. Akinek ez nem érinti meg a szívét, az valahogy nem tartozik ahhoz, amit eddig az emberiségen értettem. Szóval, lehet, hogy mi vagyunk régi módiak. Én nem hiszem, hogy mi vagyunk régi módiak. Vannak fiatalok is, akik pont úgy élvezik ezeket a dolgokat, mint te vagy én. Ismerek ilyen fiatal embereket, kicsik valószínűleg nincsenek sokan, nem tudom. Minden esetre elmondhatatlan kincseket és csodálatos élményeket veszítünk el, hogyha elveszítjük a le akarunk mondani róluk, úgyhogy ne mondjunk le, tegyünk meg mindent azért, hogy megmaradjon. Igen, és hát az lenne a demokratikus eszmény, hogy ez mindenkihez jusson el, vagy legalábbis minél több emberhez jusson el, minél több embernek legyenek igazi magasrendű élvezetei. Én nem kínlódást ajánlok az olvasóknak, hanem örömöket. Köszönöm szépen. Boldogságot. Így van. Na, ezzel talán lehetne olvasókat szerezni. Köszönöm Tamás Gáspár Miklósnak. Szervusz. Szervusz, viszont hallásra köszönöm.